Sziasztok, Hanga vagyok, és ma be fogom nektek mutatni, hogy ha eljöttök az Én Idő Szépségszalomba egy tini kezelésre, akkor mi történik. Amikor bejöttök a szalomba, leveszitek a cipőtöket, átöltöztök, most tini kezelésről van szó, tehát nem lesz benne sajnos masszírozás, amit tudom, hogy a legjobb része, de tini kezelésnél nincs, hiszen gondoljunk bele, hogy azokat a gyulladt pattanásokat még jól szétmasszíroznám, akkor pont az ellenkezőjét érjük el annak, mint amit szeretnénk. Úgyhogy ma a drága jó unokatestvérem segítségével bemutatom nektek a tini kezelést. Elsőként kaptok egy ilyen szuperszónikális, hiperszexi fejbántot, vagyis sapkát, hogy a hajatokat megvédjem. Ha ez megvolt, akkor kikérdezlek titeket, tehát hogy ilyenkor ne ijedjetek meg, megkérdezem, hogy milyen az egészségi állapototok, milyen gyógyszereket szedtek, milyen betegségetek van, mit használtok a bőrötökre, van-e allergiátok, nem kell aggódni, mert szigorú GDPR szabályokat betartjuk, úgyhogy ezt harmadik félnek nem adjuk ki, úgyhogy legyetek őszinték és mondjátok el, hiszen így tudunk egy személyre szabott, professzionális kezelést adni számotokra. Ha ez megvolt, akkor elkezdjük a letisztítást. Gondoskodtunk a hajatok, illetve a ruhátok védelméről, úgyhogy nekilátunk a letisztításnak. Én ehhez egy antibakteriális zselét fogok használni. Utána ezzel meg vagyunk, jöhet a radírozás. Radírozásról már esett szó az előző videókban, hogy nem szabad túlzásba vinni. Tehát ez havonta egyszer bőven elég. Nagyjából 15 perc elteltével ledörzsöljük és lemossuk a radírt. Mindezzel meg vagyunk, akkor bekenjük egy kis felpuhító krémmel, bekapcsoljuk a gőzt és kipároljuk. Körülbelül 10 perc gőzölés után lekapcsoljuk a készüléket, és felkészítjük mentálisan a vendégünket az arctisztításra. A tisztítást gumikesztyűben végzem a maximális higiénia érdekében, illetve van hozzá egy jó kis 3 dioptriás nagyítós lámpám, úgyhogy ez egy picit kellemetlen, mert hogy kisüti kb. A szemedet, de muszáj látnom, hogy mit csinálok. Úgyhogy fogok egy tisztítókendőt, és szépen kitisztítom a pórusaitokat. A tisztítás után lefertőtlenítjük a bőrt, úgyhogy ehhez át fogom törölni egy tonikkal. A tonik után pedig a maximális fertőtlenítés érdekében fogok használni egy Vio nevezetű gépet, mint egy lézertücsök. Ezután egy teafaolajos szérumot fogok használni, ami szintén fertőtlenítő hatású, illetve elősegíti az apró mikrosérülések gyógyulását, amit most így okoztunk a tisztítás folyamán. Utolsó előtti lépésként pedig egy összehúzó pakolást fogok feltenni, ami szintén segíti a kitágult bőr és pórusok összehúzását, úgyhogy ez egyben fertőtlenít is, elősegíti a sebgyógyulást, és regeneráló hatása is van, és szép zöld. Úgy 4 óra, 20 perc múlva le is lehet mosni. Okés. Most várunk. Most a közös fotó. 20 perc elteltével le is moshatjuk a pakolást. A kezelés utolsó mozzanataként pedig felkenünk egy krémet, ami csökkenti a pattanások kialakulásának az esélyét, illetve hidratálni fogja, gyulladás csökkentő hatása van, hámképző hatása van, tehát ez kifejezetten így tisztítás utánra lett kifejlesztve ez a krém. És hogyha felkentük, akkor készen is vagyunk. Hogyha szeretnétek bejelentkezni, akkor látogassatok el a Facebook oldalra, ahol megtaláljátok az elérhetőségünket és a szolgáltatások listáját is. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!